a bajnokságban. Volt már egy lehetősége Bolyánnak, hogy átküldje a labdát a túloldalra, akkor nem jutott el a labda Messihez. Itt van még egyszer Bojan Krkić, Huanlu mellett gyönyörűen megcsinálja, és ügyesen gurít vissza, és olyan 10 méterről Messi bevágja a Sergio Aragonéses kapujába a labdát. Megtáncoltatja Huanlut, Bojan Krkić, Messivel pedig nem jön ember. Utóbb, amikor itt játszott a Barcelona, akkor 6-0-ra nyert, és azon a meccsen is gólt szerzett Carles Puyol. Itt van még egyszer Messi, labdája veszélyesen érkezik, Sergio Aragonéses viszont rosszul jön ki a kapujából. Puyolnak ez az első gólja a bajnokságban. Ő a 9. gólszerző. Gólját szerzi Messi a meccsen. Bojan pedig kiosztja a második gólpasszát. Benéz középre. Itt kezdődik minden, Iniesta 4 embert is becsapott, de lehet, hogy voltak többen is, aztán megtartja 5-6-an. Bojan megkapja, benéz középre, és jó ütemben tolja oda Messi felé. Sergio Aragonéses kapujába a Barcelona 4. gólját, mondom. Messi szempontjából ez volt a 3. és ezt is Bojan. Az 5. a bajnokságban. Henry, Pedro megfordul a tengelyek körül, nem is akárhogyan kibogarászott 3 ember gyűrűjében. Nézzük meg közelebbről is, mert volt egy olyan érzésem, hogy Luna ért hozzá utoljára. Lehet.